A dolog, és különösen nagy örömmel tölt el, hogy a kitelepített felvidéki magyarok tekintetében a magyar állam által egyébként sajnos nem túl szerencsés módon bevállalt kárpótlást szintén azt mondta, hogy hát ezt meg kell tenni, amit egyébként 1946 óta a magyar állam nem tett meg. A jóvátétel a szlovákoknak, csehszlovákoknak fizetett jóvátétel fejében a Csorbatovi egyezmény, ezt vállaltuk. Aztán sok mindent meg kell itt tenni. Hát ugye egyrészt a kommunista önkényuralom bűneit meg kell bélyegezni, és kifejezetten az elévülés tárgyában egyértelműen ki kell mondani, hogy a kommunista önkényuralom bűnei nem évültek el. Nyilvánvalóan ki kell mondani azt is ebben az újonnan létrejövő alkotmányszövegben, alaptörvényben helyesen fogalmazva, hogy alacsony a választási küszöb kell. A közszerviselés alapelveit a vagyonnal arányos felelősség elvére kell helyezni. Végül, de nem utolsó sorban, vagy nem végül, de fontos helyen, törekedni kell arra, hogy a történeti alkotmányosok rendszerében nagyon fontos szerepet játszó második kamara megfelelő módon be tudjon kapcsolódni a törvényhozás munkájába, és a szakmai hivatásrendek bölcsességét politikai logikán kívüli társadalmi értékeit beemeljük a jogalkotás folyamába. Szankcionálni kell a törvényhozási mulasztásokat, alkotmánysértéseket, hiszen tizet meghaladó mulasztásos alkotmánysértés követel jelenleg is az országgyűlés, amelyben a Jobbik Magyarországért Mozgalom frakció a minimális felelősséggel sem tartozik, a többiek már, és az LMP sem, bocsánat, nem akarok igaztalan lenni, többiek már valamilyen szintű felelősséggel tartoznak, bár a legnagyobb felelősség úgy gondolom, hogy azért mindenképpen az MSZP képviselőit terheli, az MSZP terheli. Az államfő szerepének újrafogalmazása, a közvetlen választás lehetőséges, az államfő jogköreinek kiterjesztése. Úgy gondolom, hogy elmozdíthatja a jogállamot, az államot egy jogállami irányba, hiszen tapasztaltuk az elmúlt évek alkotmányos válság helyzetében, hogy bizony nem tudta feloldani, nem volt eszköze a köztársaság elnök arra, hogy egy nyilvánvalóan beismert választási csalás alapján működő illegitim kormányt elzavarjon, feloszlassza az országgyűlést, ezt is meg kell teremteni, ezt a lehetőséget. A közvetlen népi hatalomgyakorlás szabályait is megfelelően kell alakítani, hiszen ugye, bár nagyon remélem, hogy bele fog kerülni a Választójogi Reformbizottság feladatkörébe a javaslatomra a népszavazási szabályok még nyitottabbá és még demokratikusabbá és még olajozottabbá tétele, de ha nem kerül be, akkor mindenképpen a mindenkori alkotmányozási folyamatba ezt be kell tenni. Aztán rengeteg értéket lehetne még megjeleníteni benne. Többek között egy olyan alkotmányos kötelezettségvállalás kinyilvánítás, amely a nemzet fennmaradására kötelezi az államot. Tehát ez gyakorlatilag ehhez rendeli utána azokat az eszközöket, amelyek ehhez szükségesek. Ki kell mondani, a föld a nemzeti vagyon része, és a nemzeti vagyon védelmét szolgáló megfelelő feltételekkel és korlátozásokkal szerezhető meg. Szabályokat kell alkotni a hatalommal való visszaélés és a többség zsarnoksága ellen. Rögzíteni kell, hogy ezeket az elveket, tehát az ellenállás jogát igenis megfelelő garanciákkal kell körbevenni. Például azt is szabályozni kell egy új alkotmányban a költségvetés terelő hitelfelvételhez, törvényi felhatalmazás kell megfelelő keretek között, és nem fordulhat elő olyan, mint például szintén az előző 8 év termésének, egy olyan államadósság terhet szakítottak az ország nyakába, teljesen önkényesen, még akár elzálogosítva ugye az Magyarországgyűlés épületét a Szent Koronával együtt, amelynek bizony irtózatos terheivel most az új kormánynak is szembesülni kell, meg hát persze ez végsősorban vállukon a választópolgárok viselik. Szóval nagyon sok mindent kellene ebbe a vizsgálatban vizsgálni. Tehát nekem az a tiszteletes javaslatom akkor az előterjesztőhöz, hogy azt vizsgálja meg, annak a lehetőségét, előterjesztőkhöz, bocsánat, hogy ebbe a második pontban ne korlátozzuk le, mondom én ezt jogvédőként, de nem azért mondom, hogy ne vizsgáljuk meg az állampolgári emberi jogok még szélesebb érvényesülésének lehetőségét, és garantáljuk ezeknek érvényesülését, hanem ahogy mondottam az elején, bizony teremtsük meg, fogalmazzuk meg, emeljük be ebbe a második pontba azt, hogy igenis a történeti alkotmányosság értékeit hangsúlyosan meg kell jeleníteni ebben az új alaptörvényben, mert ha ez nem történik meg, akkor bizony az kudarcra van ítélve, és a történelem ítélő széke előtt könnyűnek fog találtatni. Kérem erre az előterjesztőket, hogy legyenek nyitottak, és ezt a javaslatot elő fogom terjeszteni. Kérem ezt támogatásukat. Köszönöm.
Köszönöm szépen, képviselő úr. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, kíván-e még valaki felszólalni? Jelentkezőt nem látok. Most megkérdezem Balsai István képviselő urat, kíván-e a vitában elhangzottakra válaszolni? Igen, megadom a szót Balsai István képviselő úrnak. Tisztelt képviselőtársaim, tisztelt elnök úr, köszönöm a szót. Azért szeretnék most reagálni, mert itt vagyunk mindannyian, akiket ez a dolog érdekelt, és gondolom, hogy ez az alkalom arra is jó, hogy néhány mondattal a vitával kapcsolatos véleményemet, mint az egyik előterjesztő, elmondhassam. Hát mindenek előtt én is utalok arra, amire már többen utaltak, talán a legplasztikusabban Mátrai Márta, de Salamon László is, hogy jelenleg, igen, tisztelt képviselőtársaim, egy olyan javaslatnak, a határozati javaslatnak a vitája folyik, amelyet H per 178 szám alatt terjesztettünk le. Minden, ami ettől eltérő, a vitának kb. 85%-a nem arról szólt, polemizáltak itt Orbán Viktorral, sajtónyilatkozatokkal, polemizáltak itt egy másik törvényjavaslattal, amelyel kapcsolatban kiderült, hogy nincs is tulajdonképpen nagy jelentősége, de azért nincs jelentősége, mert ebben a határozati javaslatban szó nincsen az alkotmány bármelyik szakaszának hatályon kívül helyezéséről, négyötödről, nem négyötödről, hatályos jogszabálygyűjteményről, miért van ott, miért is, szó nincsen benne, tisztelt képviselőtársaim. Maradjunk a szikár tényeknél, és akkor itt most rátérek a hozzászólásokra. Bárándi képviselő úr, tehát aki egyébként leginkább azt hiányolta, hogy miért nincs itt a kormány, most éppen ő nincs itt, de természetesen nyilvánvalóan feszül figyelemmel kíséri a előterjesztő reagálását. Ő ugye attól való félelmétől vezéreltetve, hogy itt valami merénylet történik, a jogállami intézmények fenntartását kérte. Természetesen arról szól a történet, hiszen ha elolvassák a határozatot, itt kifejezetten arról van szó, és arra kérünk felhatalmazást, hogy 45 képviselőtársunk erről gondoskodjon. Nem mondom azt, hogy hosszú időn keresztül fog működni a bizottság, de hogyha a bizottság komolyan veszi a feladatait, akkor ez fél év alatt megoldható. Már említettem azt, hogy a képviselő Bárándi, képviselő Orbán Viktor különféle kijelentéseivel polemizált, és ezzel szembeállított a Solyom László Alkotmánybíróság 20. évfordulójával kapcsolatos beszédét. Én nem látok itt semmi közöttük lévő ellentétet, amennyiben Orbán Viktor nem látná miniszterelnökként fontosnak az új alkotmány kérdését, akkor bizonyára nem került volna sor ennek a határozati javaslatnak az előterjesztésére. Végül is aztán ő is belátta, hogy szükség van erre, de nem az Orbán Viktor értelemben, nem tudom, ezzel nem tudok vitatkozni ezekkel. Én úgy gondolom, hogy Orbán Viktor a kapcsolatos megjegyzéseit, hogyha szükségesnek tartja, ezt majd Orbán Viktor fogja értékelni. A kormánypárti hozzászólások természetesen hát támogatják ezek, különösebben sem Salamon képviselő, sem pedig Mátrai Márta hozzászólásával azért nem kell foglalkoznom talán, mert teljes mértékben megegyezik az előterjesztő szándékaival. Mi már viszont választ igényelező a Jobbik vezérszolnokának, Gyüre Csabának a véleménye, aki azt kéri számon, hogy miért nem paritásos ez a bizottság, mint ahogyan a választójog a kapcsolatos albizottság paritásos alapon jön létre. Azért nem, tisztelt képviselő, mert ez nem albizottság. Ez egy eseti bizottság, amelyben a választók döntésének nyilvánvalóan tükröződni kell. Ez egy más kérdés, hogy egy konkrét jogterülettel kapcsolatban egy főbizottságnak, egy bizottságnak, egy szakbizottságnak alárendelt albizottság paritásos alapon fog működni. Ennek semmi összefüggése nincsen a jelen javaslattal, a választójogi albizottság valóban paritásos alapon fog működni. Természetesen azt nem tudjuk, attól nem tudunk eltekinteni, hogy a választók ilyen arányú felhatalmazást adtak többek között az alkotmány elvének a kidolgozására is. És innentől kezdve aztán a vita teljes mértékben átterelődött egy a javaslattól eltérő módon, Siffer Andrással kezdve és mások többszörös hozzászólásán keresztül. Arról beszéltek a hozzászólók, amit a határozati javaslat nem tartalmaz, hogy miért kell és miért nem kell, és miért van hatályban, és miért nincsen hatályban az a bizonyos 4-5-ös szabály, amelyel kapcsolatban még az is elhangzott,
hogy Bezzek Hornyula mennyire értette a demokráciát. Elmondanám, kedves képviselőtársaim, akik nem voltak jelen, de én jelen voltam, még néhányan vagyunk itt, Hornyula ellene szavazott kormányával együtt, ellene szavazott annak a alternatív javaslatnak, amely ezért nem lett egyébként 1994 és 98 között alkotmány, mert a miniszterelnök, aki egyébként önök szerint olyan nagy hangsúlyt helyezett az ellenzéki jogok kifejezésére, végül is kormányával egyetemben, egyébként a koalíciós társával fennálló nézeteltések miatt nem az MDF, meg nem a KDNP, meg nem a kisgazdapárt érveinek a súlya alatt, hanem saját koalíciós partnerével kapcsolatos kardinális ellentétek miatt levette a szavazatával együtt a kérdést a napirendről. A Gaudi Nagy Tamás többszörös hozzászólásában nagyon-nagyon sok mindent érintett, arról beszélt, amelyet majd a bizottságnak ki kell dolgozni, mit kell tartalmaznia majd az alkotmány koncepciónak. Én úgy gondolom, hogy lesz majd módja ebben a bizottságban ezeknek a szempontoknak az érvényesítésére. Hangsúlyozottan kérek mindenkit, hogy a jelen körülmények között a általános vitától nem elrugaszkodva arról tessenek szívesen majd dönteni, hogy legyen-e ilyen bizottság. Én láttam, abban az egyetértés volt. Többé-kevésbé mindenki egyetértett. Még az egyébként ellenző és nemmel szavazó Schiffer képviselő úr sem magát a folyamat egészét kérdőjelezte meg, hanem az előkészítés módját és az ilyen formában előterjesztést bírálta, de abban, ezt örömmel mondhatom, abban mindenki egyetértett, hogy elérkezett az idő 21 év után arra, hogy ezekkel a kérdésekkel szembenézzünk. Hogy mennyi idő kéne ennek az előkészítésére, és mennyi lenne az optimális, és mi mindennek kéne még egy előzetes bizottságnak, még az is paritásos legyen, abban állásolni, hogy legyen-e ilyen bizottság. Én úgy gondolom, ez már tényleg nem szolgálná az ügy céljait. Elhangzott itt az alelnökök és a tisztségviselők tekintetében egy felszólás, aztán egy másik felszólás rámutatott arra, hogy már mi magunk is látjuk, hogy az arányos és a 45 főnek megfelelő tisztségviselők száma azt indokolja, hogy az alelnökök száma az ellenzék részéről is egyel bővüljön. Természetesen a válaszok akaratát figyelembe véve és azt tiszteletben tartva a kormánypárti alelnökök száma is egyel növekedni fog. Mindent összevetve tisztelt képviselőtársaim, és igazán nem visszajöv a türelmükkel, amely módosítóindítványok benyújtásra kerültek, azzal fogunk foglalkozni a honlapi bizottsági ülésen, történetesen. Mód és lehetőség van arra a bizottság tagjainak és másoknak is, hogy ott is kifejtsék az álláspontjukat. Egyébként pedig én az általános vita tapasztalatait, ami ebből megszívelendő, és úgy gondolom, hogy egyezik az előterjesztés szériával, meg fogom fogadni. Köszönöm szépen a vitában a részvételüket. Köszönöm szépen, képviselő úr. Az általános vitát lezárom. Mivel az előterjesztéshez módosító javaslat érkezett, a részletes vitára bocsátásra és a részletes vitára következő ülésünkön kerül sor. Tisztelt Országgyűlés! Soron következik a Magyar Köztársaság alkotmányáról szóló 1949. évi 20. törvény módosításáról szóló törvényjavaslat, valamint az Alkotmánybíróságról szóló 1989. évi 32. törvény módosításáról szóló törvényjavaslatok együttes általános vitája a lezárásig. Mátrai Márta képviselőasszony Fidesz önálló indítványait Téper 189 és Téper 190-es számon kapták készhez képviselőtársaim. Most az előterjesztői expozé következik. Megadom a szót Mátrai Márta képviselőasszonynak, a napirendi pont előadójának 20 perces időkeretben. Képviselőasszony, önre a szót. Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselőtársaim. Hát biztos, hogy nem lesz 20 perces a felszólalásom, hiszen már nagyon sok minden elhangzott az előbb. Az előttünk levő két képviselői önálló indítvány, mint ahogy azt elnök úr is elmondta, a Téper 189 és a 190-es szám alatt került előterjesztésre. A Magyar Köztársaság alkotmányáról szóló 20-as törvény módosításának a 32 szakasz